Azt azért dokumentáljuk a selyem pizsamát, ne haragudj! Azt az egy napot úgy kihasználni, ahogy van. Két a bőröngyében? Nekem fér. Nekem feketében figyeltek. A legközelebb vagyunk. Indulhat. Most nyitottak 6-kor. Ez nektek milyen? Nekem oké. Nekem is teljesen Jó. Néztem olyan véleményeket, meg 4.6-os értékelésem. Na. Leves is van. Nem vészesebb. Elég sok zöldség. Elég sok zöldség van. Bemutatom a mai mi alkotásokat. Elbúcsúzok a macskától, aki sértődötten néz, hogy elmegyek. De repülőn két kómában lévő alak. Aztán repülőszárnya. Jó szorongásoldó. És ilyen emberrajzra járok, tehát aktra, meg portréra. Na, ezt rajzoltam. Nem, mert rájöttem, hogy olyan rég repültem, és nagyon utálok repülést, csak ennek az útnak a kedvéért függesztettem fel ezt az utat tovább. De ez ilyen jó szorongásoldó. Azt hiszem. Volt egy ilyen cikk, amiben a Dóri CEU professzorként szerepelt, és gondoltam, hogy hát ez azért klassz, én sem tudtam erről. Én pedig valahogy idézőjelben voltam író. Figyelek. Ahányszor az írói oldalomra kirakok valami Meseországgal kapcsolatos hírt, vagy valami posztot, vagy kommentet, vagy megosztok valamit, vagy most ez a hír, hogy jövünk Brüsszelbe, mindig ki kell tiltanom valakit, vagy valakiket. Ott is írnak ilyen minősíthetetlen nyelvezeten, de küldenek személyes üzeneteket is emberek, hogy nagyon, most legutóbb arról beszélgettek hosszan az írói oldalon, hogy nagyon nem szabad a gyerekek lelkével játszani. És akkor én is mondtam, hogy ezt a lelkével játszani semmiképp se szabad. És akkor erről beszélgetünk, de azért itt vannak ilyen arctalan trollok, tehát nincs semmilyen arc hozzá, vagy név normálisan. Úgyhogy a Meseország az mindig egy ilyen profiltisztítással jár az én oldalamon. Én addig csak szeretem. Annyira szép volt az a verseny is például, amit beadtál a Mi Hazánkos pályázóra. De mondom, hogy még is keresett, hogy igen, mindenkinek ilyennek kell lennie, aki kiáll a hazáért, és milyen példamutató vagyok. Szerintem ezt nem olvasták. Nem, most olyan vagy mire volt. És kiírtak egy ilyen pályázatot, és ugye a legtöbben így elpoénkodtak, de be is küldtétek tőle, ilyen poénokat küldtetek. És nem tudom, nekem meg volt időm akkor még, nem egyetemistaként belefektetni, és írtam egy verset, ami amúgy, de hogyha nem figyelsz rá, hogy különösen, mert teljesen korrekt, nagyon hazafias, a szétszúznak az országot, és vissza az izénket, a hazát szolgálni vers. Csak hogyha összeolvasod a sorok kezdőbetét, akkor azért én Meseország mindenki. Jaj, hát erről hallottam, de azt nem tudtam, hogy ez a az enyém. Nagyon büszke vagyok rá, hogy ismerlek.
Jó, akkor közkívánatra meggooglizzuk, hogy hol van a zarándokhely. Rue de Pierre 1. 14 perc gyalog. Mindenképp menjünk el. Felveted, ahogy a rendőrautó mellett átmegyünk a zebrától 10 méterre? Cukorbolt. Na ez már valami. Mire emlékezted? Moszkvára. Magent, mi a labris magent teszünk. Perceken belül ott leszünk. Jó, a feszültnél mondom, most lesz, hogy mi itt ez lenne, az majd már voltak már. Igen. Én az erkére tudom elképzelni. Igen, én is az erkéről, mert ugye az a második kevelet, az szólvazás volna. Leragasztottam egy förtelmesen hazug ocsmány dolgot ezzel a gyönyörű cicával, a békeveletek. És akkor egy fideszes is kitehette volna ilyen kontextusban, nem? Ja. Szép békés cicát tesszük ki. Bocs, erről nekem ez a véleményem. Békeveletek. És hogy ereszről lefelé csúszó cica? Igen. Nem. Aranyos. Mi lenne, ha leraknánk, mert ott még nincs. Igen, ide a békassági alá. Igen. Aj. Nem úgy érzem, mint egy koszorúzással. És ettől erősebb lesz az erő, és sádított. Pedig Jóska egész nagy darab, nem? Nem a pici. Szerintem olyan korához képest nagyon is ilyen cálkás izmú. Jó paszban van. Nekem nem jön be, de egyébként tudok olyanokról, akik még bejön. Itt ugye az történt, mikor? 2020 körül. Mindegy, valamelyik Covid hullám idején, amikor lezárás volt, hogy parlamenti képviselőnk Fidesz, Európa Parlamenti képviselőnk Fidesz alapító atya az alaptörvény homofób passzusainak megszövegezője egy meleg szexbulin vett részt, és amikor a rendőrök rajtuk ütöttek, akkor itt ezen a csövön próbált menekülni, de hát sajnos elkapták a rendőrök, és a hátizsákjában találtak drogot is. És hát erre emlékezünk itt. Nemzeti emlékezetünk büszke pillanatai voltak ezek. Horváth Noémi Rebeka, megremegett a föld. Megremegett a föld is, és 100 éve csak reng belé. Egy napba, abba az órába, mikor az igaz haza lett másoké. Szívek szakadtak a történelem egyik legsötétebb percében. Ekkor egység volt még akkor is, ebben az egységtelenségben. Országunk megcsonkítva az itthon maradottakkal merett az elcsatolt területeink után. Rabszolga lett a lélek, a test, és a nemzetszínű szív is ezután. Sárba dobták a zászlót akkor és ott. Zászlónkat, mely mindig büszkén lobogott. Árva lett a himnusz, mely idegen földön mostoha. Gyárai vesztek, s földjei nem is egy oda. Magyar maradt mégis a megszakadt vándor. Igazságot és a haza tiszteletét követelte bárhol. Nagyvilágon máshol nem lehet ilyet a magyar. Dalt, s így éneket máshol sehol sem szavalt. Ember, te igaz magyar,
Anyaföldeden te nem leszel soha, de soha többé mostoha. Ne engedd a hazából, mely téged nevelt, soha, de soha. Küzdbe majd érte, ahogy peregnek az évek, igazságáért, amiért sok harcon át folytak a magyar vérek. Éltesd a hazát, hisz ő maga az élet. És akkor mondjuk most, olvassuk össze a vers sorainak első betűit, és mondjuk együtt. Meseország, mindenkié. Szeretnék így még jó hidalgasod, de az nagyon hideg. De ez nem fog menni. Ez jó kis bádasod. Ez ilyen... Kerül, amiben kerül. Beszéljük meg. Igen, de te mondd meg, hogy te miről beszélsz. Tudom, mert engem igazából azt foglalkoztat mostanában, hogy mennyire szubverzív ez az egész dolog. Tehát, hogy konkrétan a labriszt tökre megnőtt ettől, meg megerősödött. Az LMBT szervezetek megerősödtek attól, ami most megy. Egyszerűen olyan összefogás van, meg minden, meg ezzel minél szarabb, annál jobb nekünk helyzet van kb. Amiért. Azért érted, most egy mit tudom én vidéki meleg, tehát azért ez egy dolog, hogy mi egymás között az aktivisták így akár erősödni is tudunk ebből, de hogy azért mondjuk akikért dolgozunk, azoknak szar a helyzete. Szerinted egyébként mi történt volna, hogyha erre a könyvre ilyen politikai figyelem nem kerül? Most, ahogy kinéz ez a hazai közélet, tehát hogyha nem Dúró-Dóra, akkor valami mástól lehet, hogy felrobbant volna ez az egész. Megtalálta volna valaki. Most mennyivel lett volna jobb, ha nem tudom, Bajer Zsolt találja meg véletlenül. Nem tudom, hogy mitől félnek olyan nagyon. És meg egy Libri, ami 25%-ban NER-be vásárolta magát. Nem értjük talán egészen ezeket a folyamatokat, de hogy ők mitől félnek, hogy a második legnagyobb könyves lánc, a legnagyobb budapesti könyvesboltjában 5 méter magasan van a könyv, és meg kell kérni az eladót, hogy a létrára másszon föl, hogy egyáltalán lehet tudja menni, megnézni már, amennyire meg tudod nézni, ugye, mert be van csomagolva. Így dugdossák a könyvet a könyvesboltok, meg hogy mindenki 20-szorosan betartja ezt a törvényt, még az olyan paragrafusait, amik nem is léteznek. Tehát, hogy van ez az ilyen megalkuló, alámenő attitűd, és hogy ez mennyire erősíti ezt a rendszert, és hogy mennyire fontos ezzel ellen is kiállni. Tehát, nem tudják emberek, hogy ők maguk is mennyire építik ezt a rendszert azzal. Alámennek. Tényleg. Könyvesbolti eladók, könyvkiadók, kritikusok, tehát mindenkinek a szemléletében visszaköszönnek ugyanazok a gondolatok, amiket a Fideszi nyom a könyvvel kapcsolatban, vagy így LMBTQ témával kapcsolatban. Hogy amikor ezt a könyvet Magyarországon nyomták, hogy van olyan kiadás a könyvnek, ahol nincs feltüntetve a nyomda. Aha. Szerintem ezt érdemes lenne elmondani. Hogy ez az opportunizmus, hogy egyrészt segítek, de másrészt nem állok ki a dolog mellett. Igen. Nem is az, hogy segít, nem, az sima ügy volt. Nem Aki, az volt, ez hogy egy segít. pénz. Ez egy neres nyomda volt. Aki azt kért, hogy oké, akkor meg ki tudja nyomni a 15 000 példányt 2 hét alatt, mert nekünk erre volt szükségünk, de nem írhatjuk oda a nevét. Ezt azért fontos szerintem elmondani. És ezért ezen ők kerestek több millió forintot. A harmadik kiadásra már ez a bizonyos neres nyomda azt mondta, hogy ő akkor ezt már nem. És akkor talált egy szebb nyomdát az illető szakember, Tehát tulajdonképpen akik nagyon boldogok voltak. És nincs negyedik kiadás, igaz? De aztán lett egy negyedik. És az negyediket kinyomta? Ugyanez a szerv. Tehát a harmadik, az a negyediket ők nyomták. Tehát az első a labriszos, a kis projekt még, hogy így mondjam. Igen, az egy kis nyomda volt. Kis nem nyomda, is tudom, már nem elbírtam. emlékszem, hogy találtuk, de... Aztán jön ez a névtelen. Névtelen a 15 000. És aztán jön a külföldi. És utána jön a külföldi. Szerintem ez mindent elmond erről a könyvről, nem? Igen. Amúgy igen. Tehát ilyen nincs.
gondoljatok el, jönnek majd valaha filológusok, egymás mellé rakják ezt a könyvet, és elkezdik nem érteni. Hol nyomták ezt a könyvet? És elindulnak, és majd valaki egy, nem tudom, 3 éves doktori disszertáció alapján kikutatja a megmaradt főkönyvek és számlák alapján, hogy a Labrisz kinek utalt, és melyik nyomda lehetett az, és akkor nagy nehezen összerakjuk végül 80 év múlva a történetet, amikor már semmi impact faktora nincs. De a vicces az lesz, amikor majd kikutatják, hogy már nem emlékszem, melyik külföldi kiadást is ugyanaz a szerb nyom. Tényleg? mert ott ugye abban a bizonyos nyugati országban drágább lett volna egy helyi nyomdával. Igen, de abban legalább nem volt politika. A politika nem, csak pénz. Ja. A kiadók többsége azért, vagy nem, mindegyik kiadó azért vette meg a jogokat, mert jó könyvnek találja. De nem biztos, hogy magunktól eszünkbe jutott volna, hogy ezt idegen nyelveken is ki akarjuk adatni. Lehet, hogy mondjuk mivel nyilván meg kell szólítani a hallgatóságot, vagy az embereket, lehet, hogy pont az első megszólításba lehetne beleszűni azt, hogy milyen nagy dolog, hogy ezzel a könyvvel itt most az Európai Parlament. Igen, azt mindenképpen. Nem csak, hogy itt vagyunk, hanem, hogy ide tartozunk, és ide is akarunk tartozni. A fő ilyen gondolatmenet biztos, hogy az empátia, magáról a meséről is így, de csak annyit, hogy mennyire fontosak az olyan mesék, amik úgymond halmozottan hátrányos helyzetű karakterekkel rendelkeznek, és hogy mennyire fontos az, hogy a gyerekeknek is megtanítsuk azt, hogy megadjuk azt a lehetőséget, hogy gondolkodjanak. Mindenki azt hiszi, hogy csak az érezhet együtt, és az állhat ki egy bizonyos témában, aki ahhoz a csoporthoz tartozik. És hogy például én az alacsony növésű roma kislány, hát nem vagyok, egyik se, de ettől függetlenül én még érezhetem úgy, hogyha valaki egy mellettem álló romába beleköt, akkor nem fog csak azért így ülni és nézni, mert hogy én nem hozzájuk tartozom. Tehát, hogy emberek vagyunk, könyörgöm, a másokért is ugyanúgy ki kell állni, hogyha esetlegesen ő nem állnak ki magáért, vagy a többiek nem állnak ki. Hogy a gyerekkönyveken, meg a meséken belül is a újramesélések, meg az átiratoknak miért van szerintem még nagyobb hatalma, és akkor mesélni kicsit így a posztmodern dekonstrukció mögötti gondolatokról, meg hogy mit jelent az átkeretezés, meg ilyesmi, és akkor... Ezeket a szavakat használni fogod? Igen, de majd direkt úgy utalok rá, hogy ezek most ilyen szakkifejezések, de hogy akkor ezért gondolom, hogy ide passzol, mert azért gondolom, csak hogy azt akarom, azért akarom ilyen esztétikai, meg pszichológiai szempontból is kicsit megközelíteni, hogy ez nem csak egy politikai dolog, hanem ez több nem tudom, tudományos irányból meg lehet közelíteni ezt, amit mit csinálunk, és akkor a végén ki akarok lyukadni, de hogy igenis egyébként politika is van az újramesélésben, meg a mesék hatalma, tényleg van egy társadalmi potenciálja is, meg szerepe is. Korábban is így volt ez, és most is ezt nem kell letagadni. Arra gondoltam, hogy egyrészt arról beszélek arról a furcsa helyzetről, hogy mit keres ebben a helyzetben egy író. Tehát, hogy mit keresünk mi most ott. Tehát ez egy ilyen rendkívüli helyzet, és ennek a rendkívüliségét gondoltam megragadni, hogy ennek a könyvnek az lett volna normális sorsa, hogy így mondjam, hogy olvassák otthon a családban, vagy a nevelők, és ennek az a feldolgozási módja, és tulajdonképpen ez egy rendkívüli helyzet teszi azt, hogy itt vagyunk, és erről beszélünk. Meg gondoltam, hogy picit beszélnék arról, hogy ennek a gesztusnak a brutalitásáról, a darálásról, meg hogy ez hogyan hatott, és hogy tulajdonképpen egyrészt persze volt ennek egy ilyen nagyon pozitív eredménye is, de mégiscsak ezt tulajdonképpen morálisan a magyar politikában nagyon sokan nem utasították el, és nem utasították vissza, hanem nem reagáltak rá, és ez is mutatja azt, hogy ez egy mintává vált ez a viselkedés. Nekem is van olyan olvasóm, aki megírta nekem, hogy kidobta a könyveimet,
És ez egy nem normális állapot, amikor az irodalom ügyé válik. Abban az értelemben, hogy az irodalom nem szokott ügy lenni. Az irodalmat olvassuk, és jó napot. Örülünk neki, vagy szidjuk, de nem normális, hogy egy író beszél egy parlamenti közegben. Tehát erre akarok reflektálni, tulajdonképpen csak. És hogy ez egy jó és rossz helyzet egyszerre. Rámutatni az egész pillanatra, ami most Igen. Tehát, hogy most itt vagyunk ebben, és ez mit foglal, vagy mit sűrít magában. Jó, nagyon jó. So I'm very, very happy to be organizing this event together with Gwendolyn Delbos-Corfield today. I am Malin Björk. I'm a member of European Parliament from Sweden, from the Left Party. I'm the vice chair in the LGBTI cross-party grouping here in the European Parliament. I'm a lesbian, I'm a feminist, and I'm extremely honored to be be one of the hosts for this important book launch event. Quite some time ago, and I think we will get a chronology later here, I was introduced to a fairy tale for everyone, but in Hungarian. So I read about it through feminist and LGBTI activist news, that it was being targeted, that it was being targeted by Orban and Fidesz affiliates, that it was being taken off the bookshelves in Hungary. And it became a symbol, of course, of LGBTI resistance in Hungary. I had actually seen and even leafleted through the book in Hungarian long before I knew it was even going to be translated into, now I think it's already 10 languages. Among them, Swedish, my language. So I'm actually right now reading it for my daughter, and it's just marvelous. Just a little bit of background, and Gwendolyn will say something more about that. But it's very clear that we see, not only in Hungary, but in other European countries also, an attack on LGBTI rights, on women's rights, on migrants' rights from an ever more authoritarian right-wing and extreme right-wing movements, fundamentalist, conservative, and we have to act, we have to organize, and we have to be able to resist that backlash. We have to protect democracy, freedom of speech, freedom of expression, freedom of assembly. We have to protect very basic things. And of course, we have to protect fundamental human rights, such as LGBTI rights. Hello, everyone. I'm also very happy to be here because I think 75% of my work in this parliament is about Hungary, but usually it's about reports. Not very fun ones, but reports and institutional thing. And for once, it's nice to be doing something a bit fun about Hungary, even if what's behind is not fun at all. It has to be remembered that one of the first big steps the Hungarian government made was to kill the gender studies in Hungary. I often recall that to a lot of my colleagues or people that work on rule of law problems in European Union. I often recall them, the first thing was to try to suppress the gender studies and then make the University of Central Europe go away, go to Vienna. And this is always the same thing, because behind all the problem of media pluralism, behind all the problems of corruption and money, of wanting to have complete power on your country, be a very authoritarian government, you need two things. You need citizens that do not protest, and you need citizens to accept to stay in the place they were given at the birth and to stay in it, in this very little square that was given to them at the birth for their whole life. So you need them to have no social
to not try to change their social statutes? Do you need them not to change their gender statutes? Do you need them not to have dreams, to change even sometimes places in the country? You need them to stay exactly where they are, because these are the most obeisant people you have in a country if you really manage to get that. And this is why, of course, this book represents everything that is problematic for the Hungarian government, because it's not only about LGBT rights, it's about all the sort of transformation you can want in your life. It's also about adults not always protecting children, and that you can maybe think about your relationship with the adults when you're children. It's also about empowering children. It's also questioning what witches are and all of this. So it's trying to fight every little stereotypes of life. So of course this is really a very bad book for the Hungarian government, but it's quite an amazing book. It's not only a book we should defend for political reason, but it's also a very interesting book. And the same as you, I will be very happy to read it to my children. And so just to finish, I am very afraid that tomorrow we could have a European Union basically functioning where all member states have managed to put in place rules that means that European money is well used, where you have the fundamental things where we agree that are in place. But we are in fact seeing big differences in the way people live, and we have completely forgotten the dream of European citizens living in a space of values and in a space where they can really try to accomplish themselves and be happy. And maybe Hungary is the first country where, again, a book is forbidden. I think that should have really made a big make a big impression on everyone and on every leader. I'm very surprised that it's not making such a big impression, that for the first time again a book is forbidden somewhere in European Union. But maybe it's not the first place where it will happen, and this is why people that are fighting with this book, around this book, and for the ideas that are in book are so important for the future of our European Union. I think that it's quite unusual to have a book launch in the European Parliament. So I would like to talk a little bit about why we are here. It was a small project. We published 1,500 copies first, thinking that maybe in a year or two, perhaps we can sell them. And then then things exploded by the far-right. The trigger was the far-right politician's media performance, where she literally damaged the book, tore it apart, shredded it in a document shredder, and that really shocked a lot of people. Of course, book damaging has a sad history in Hungary. And so all the political and media attention was raised by this action, and so a lot of right and far right political speeches were done, including our Prime Minister, who said that Hungarian LGBT people are tolerated, but they should leave our kids alone. That's what he said soon after the book was published, which of course is a very problematic statement, but it kind of was a kind of war cry and an introduction to the discourse, the political discourse that equalizes LGBT people with pedophiliacs, which became the political rhetoric ending in a so-called child protection law, which was implemented in last year in July, where that child protection law doesn't do anything to prevent children from child sexual abuse, doesn't do anything to help victims of child protection abuse, but it does prohibit the so-called propagation of homosexuality and gender transition in media, in schools, and in advertisements. So this is what makes it impossible for our school program to go to schools now.
among other programs, because also sex education programs are not allowed to go to schools now. And human rights programs are also not invited by schools now. So it's not just our program, it's a much broader problem. And this gave a lot of empowerment to lobbyists and the LGBT movements. A lot of people started to support LGBT causes, people who didn't really care about this before. The LGBT organizations have become stronger, more active, better funded. You know, we are so it's actually giving us so paradoxically, all the attacks are giving us the power to fight against them, and I think that's very important. And we got a lot of accusations that this book triggered the so-called child protection law, that if this book hadn't been published, you know, the Orban government wouldn't bother LGBT people, but this is not the case. This is not true. The book was a pretext for some of these laws, others were introduced before. The book, it has been a gradual process which was present from the very beginning of the Orban government gaining power in 2010, and intensified in the past years, but they changed the definition of marriage in the constitution soon after they came into power, more than 10 years ago, for example. So it's been gradual, and we could see that it's coming. And it's also important to see, as Malin also referred to it, that what the Orban government is doing, all the anti-gender politics, are an international movement of political forces that want to impose a kind of world order in which patriarchy and the rule of white middle-class men is reinstated, where women are in traditional gender roles. They go back to the kitchen, so to say. And LGBT people don't exist. And this is a very strong response to the social changes that are happening nowadays. So this was not invented by Orban. So it's important to see the international context of all this that's happening. Going back to why we are here today, it seems that the journey this book took, it became part of European culture and European children's literature by all the foreign language publications, and it also points to the fact that Hungarian people want to be the EU members. So it's personally, I was very upset a few days ago when I think former Belgian Prime Minister said that perhaps it would be better to have Orban outside the EU and Zelensky inside the EU. No, I mean, of course, yeah, Zelensky, let's have him in the EU, but let's not have Orban outside the EU, because then 10 million Hungarian people will suffer if Hungary is not within the EU. And you know, European politics should be about the people. I know that Orban is really irritating, and European politicians are fed up with him, but it's important to focus on the people that elected whoever they elected in these countries. To close, obviously we are not thankful for far-right politicians doing this to the LGBT movement and our book, but we have learned our lesson. We have learned how we can fight back, that we have the power to fight back, and so we will continue fighting. Thank you. Thank you for having me and us here. I'm very happy and grateful for it. I am Boldizsár Nagy, the editor of the book, gay and cisgendered and Roma
minority. Sorry if I will read it. I feel it more safe. Fairy tales and most children's books deal with themes of good and evil, eternity and mortality, obedience and resistance more seriously than any other genre of modern literature, said Philip Pullman, one of the greatest English children's writers, when asked why it was important to him to write for children rather than adults. He spoke of the moral and metaphysical issues that underpin our perceptions of reality, providing a firm ground beneath our feet. They shape our identity, how we see ourselves and others. Classical fairy tales often did this by depicting the world in black and white, with a normative purpose, to reflect the dominant views of the society of the time. Because they knew that the stories we heard as children had enormous power, and that those who told them had an enormous responsibility to shape the minds of the next generations. A fairy tale for everyone is a collection of retellings, or if you like the terms more, remakes and reboots of classical fairy tales. We chose this genre because this is one of the most powerful of all. A fairy tale for everyone is a collection of fairy tales for today's children, telling the stories of Cinderella, Sleeping Beauty, Snow White, and Bambi, among others, reflecting on phenomena that every child has lived or seen that have always been part of the human experience, yet have not been given a place in the classic fairy tales because they did not fit into the values of the white patriarchal system. For example, there are perspectives of women, the experiences of BIPOC and Roma people, the lives of non-heterosexual and transgender people, and those who are stigmatized by society because of disability, poverty, chronic illness, old age, divorce, adoption, or because they are single in an old age and have no children. It is important to say that they, even if in reality they do not have the same chance of being heroes, and it is certainly not their fault that they have the same right. We need to share their stories, which are instructive and inspiring for the majority, and those who have been silent until now, we need to amplify their voices and give them as much space and self-representation as possible. Because they are cool as hell, and because they are the change makers. And now we have moved beyond the aesthetic and the psychological aspect to the political. Because stories like these have a huge influence in shaping the next generations, so that in a few decades we live in a more livable, free, just societies. And those who have the real power to make this happen are us, privileged adults. Thank you. So I'm one of the writers of the stories in the book. Fairy tales based on real stories help children to build the world within themselves. These stories give the child the key to everyday life. Make my story as an example. In Little Lina's Big Adventure, the main character is a girl who has Roma origin, and she is also very short. She lives in a loving family, and her father is playing a major role in her life. Lina is the one who is not waiting for Prince Charming, but embarks on a great adventure. She solves her own problems, examining each situation with curiosity, and most importantly, she thinks that she has her own opinion. She lives in a world where very few people judge. But we have to ask ourselves that why should Lina's world be a fairy tale? Why should it be so distant from the real world? So why do we have so many prejudices? The answer can be simple. Prejudice is very easy. We don't need to be well-versed in a subject to formulate it. There is a lot of prejudice, I think, in the society that we don't even know the origin of, yet they still live inside us.
we should not pass it to the next generation, I would say. It doesn't require thinking. So we must remember at this point that investing in children and in education means investing in the future. So let the children think. Thank you very much. Thank you very much. Now I have Andrea, and do you want me to read your title in French? Yeah. It's Louis de Fer. In Swedish it's Jan Lars. But maybe in Hungarian, the original, what is it? The original is Vaslaci in one word. But I have never heard the French, neither the Swedish title. Yeah, it sounds very nice. This story had shaken us all to the core. Not only I was astonished as a writer whose work was symbolically destroyed, but also as a writer whose family model as an adoptive parent, represented by the story I wrote, was also destroyed. And all of those lives and family models to which this book is dedicated to were symbolically destroyed by such a gesture. But even more, I am still sad when I think of this event, that other fellow politicians, MPs, from both government and opposition side, did not express astonishment, did not condemn publicly such a gesture, did not distance themselves from the harmful tradition of burning, destroying books. Silence of our leaders is also harmful because it is complicity. I am happy and very proud, along with my colleagues, to be among you here, but we shouldn't be here. The destiny of this book should have been what we all worked for, a storybook to be read in community, at home, with caring parents, a book talked and discussed in an intimate situation by a child and his parent or teacher. A story of us who have many different kinds of hard or easy or complex lives. This book, like literature in general, wanted nothing else than show that the world is complex, that man is a complicated creature, and that we all, as our heroes, are constantly learning how we should deal with real life. This storybook should be nothing more than one of many books that a family that values the importance of children learning about this complexity of the world reads together. A fairy tale for everyone has become a cause and a symbol of a world in which people are diverse and live diverse lives, and their struggles is grounded in reality. It has grown into a large movement of solidarity too. So there is also this Hungary, which we should all make more visible and get to know, a country of solidarity, of inclusion, of interest to the other, maybe even of love. I prefer to use the word love instead of tolerance. Perhaps this Hungary is not always visible from a distance. For a writer, it is very unusual, this experience, that stories can have such a power to shake the world. Storytelling is words. Storytelling is talking, reading. Storytelling means also breaking the silence. This is what this little, at the beginning, completely unnoticed book did. Thank you for giving us here today the opportunity to speak. This is what we all should learn doing better, to speak when necessary, to be silent, and to listen to others. Thank you very much. Thank you very much, Andrea. And again, I must say that this book is every parent's dream. I would say solidarity, love, diversity of different kinds. And in that sense, I'm very happy it got a very big and spectacular life so far, because it has made it possible for me to read it in Swedish. It might not have happened otherwise, because children's books are not often translated in such many languages. And then after that, we will have a chance to continue chatting while having a sandwich
everyone. So does anyone want to contribute or ask a question here? My name is Daniel and I'm here with my colleague Tora. We're from the European International Booksellers Federation. So we know booksellers in Hungary have been targeted and harassed and asked not to sell your book, other kinds of book on LGBTI ideology. So I just wanted to know a little bit, is this situation still as bad as it has been? Are there any improvements? Is your book being sold? In the beginning, when there were several waves of the government dealing with the book, and when something happens, sales always jumped. But since they introduced the child protection law, and then they introduced the decree which says that the book has to be sold in closed packaging, you know, like in plastic foil, like porn magazines. And they cannot be put into shop windows, and they cannot be sold within 200 meters of churches and schools. Which is really a problem in smaller towns, you know, where everything is on the same street, you know. The pub, the church, the shops, the schools, whatever. Anyway, so since then we have seen that that bookshops, so they are kind of implementing self-censorship. They do more than what's in this decree, because they are afraid of, I don't know what, because there are no implementation measures. No government official is going around to check bookshops, as far as I know. But we see that shops, even like the biggest chains, they hide the books. They don't put them among children's books. Like just a few days ago, I went to a bookshop in a plaza just to check where the book was, and it was among the child psychology, in the child psychology section, and it was next to a book like 50 stories about Hungarian families recommended by our current president, who is like this well-known homophobe. When she was not the president, she was the minister of the family before, and she was the one who introduced the law that restricted LGBT people's right to child adoption. Novák Katalin, I'm talking about. So where is a more absurd place for our book to be next to, like, really? And you can see in other bookshops, you know, they are like 5 meters high, and then you have to ask the shop assistant to take a ladder to get down the book, you know. We are going around checking this. So slowly this kind of suppression works in some ways. This is also a question of mentality, and this is and the danger of this kind of mentality is that it really keeps the system going. You know, this self-censorship, this going under, you know, being subservient to these laws that everybody interprets in their own way. And what's connected is that the teachers and school directors are afraid to invite our school program, for example. So even though the law is not completely clear about this, so it's inconsistent, but they don't invite such programs anymore because they are afraid. And it was set in an earlier education law amendment in 2019 that school directors who invite programs that harm children's healthy development, whatever that means, can be suspended for a year. So this current legislation was already prepared in other laws. Yeah. You know, it is so important that when we have spoken a little bit today about what's happening in Hungary and the attack on LGBTI rights, on fundamental rights, on democracy and rule of law, is
is, if we can't stop it in one place, it spreads, and we have seen that. And just to connect to what you said, Cyril, in Sweden, the far right has a joint governmental program with the three parties in government, and their inspiration is Hungary. So the far right in Sweden is of course looking to, and this is what happens. We can see it very much happen here in the European Parliament. Who is inspired by whom and who is taking, copying whose political proposals. So that's also why this book is so important, because it's inspiring, and that is what we are going to try to spread. Your assistance, your courage, your vision. This book is, as I said, every parent's dream. So let's make it alive, let's make it come to life in more languages, and let's take it as both a cultural, aesthetical, and political point of departure for many of our battles that we will have ahead in Hungary and in this parliament and in our different countries. Azt tudtad, Rebeka, hogy ugyanannyi vöröshajú ember van a világon, mint transznemű? Tényleg? Igen. Hogy ennyire azt is mondanak, hogy a vöröshajúak nem léteznek. Vagy meg kéne vitatnunk tudományosan, hogy miért lettek vörösek? Kávézó akkor előttük. Felismertem magam egy ilyen hajnali 4-kor itt nézek alvás nélkül. Én nagyon jól éreztem magam, nagyon komfortosan éreztem magam, tehát nem éreztem úgy, hogy én oda ki vagyok ültetve, mint egy papagáj, egy fiatalként, és ez nekem nagyon-nagyon jól esett, mert az a gond szerintem, hogy akármilyen rendszerben is van az ember, általános iskola, középiskola, az egyetemen már annyira nem, mert oda már begyűrűzik a politika, de amúgy semmit nem hallunk arról, hogy itt igazából mit kell mondani, mi folyik itt, egyáltalán kik lehetnek itt, hogy néz ki ez az egész rendszer, úgyhogy nekem itt minden új volt. Azt tudom, hogy nagyon gyakorlatiasak vagyunk már, de még jobban tanulni azt, igenis, hogy kell magamat előadni, hogyan kell bemutatkozni, és igenis, hogy a nyelvtanulásban nagyon nyomatni kell az élő nyelvet, és nem csak az, hogy megírni mondjuk a szöveget, hanem hogy azt hogyan adom elő. Szóval éreztem, hogy ennek most itt van tétje, tehát hogy ez nem egy ilyen udvariassági kör, ahogy sokszor meg kell szólalni, és ott beszélünk mindenfélét, de igazából nincs semmi tétje. Nem lesz nyilván semmiféle közvetlen hatása, azt gondolom. Tehát a dolgok nem így működnek, hogy majd holnap után kijön a csövön valami eredmény, hanem mégis valahogy a dolgok formálásában vesz részt egy ilyen esemény. Úgyhogy nagyon jó volt titeket hallgatni, meg őket is nagyon jó volt hallgatni, és látni azt az embert, aki Magyarországról számol be, meg Magyarországot tanulmányozza, és Magyarországnak a felelőse bizonyos értelemben az Unióban. Úgyhogy az érdekes volt, hogy egy európai parlamenti képviselő volt a magyarok közül. Hát érdekes, szánalmas. A DK-tól jött egy politikus, Arakovács Attila, és kész. De ő sem szólt hozzá. Én azon csodálkoztam, tehát hogy hozzászólhatott volna, talán lehetett volna valami mondani valója. Ennyi embert érdekel ez, hogy mi itt vagyunk, és van egy ilyen könyv, és tulajdonképpen még az ellenzéki képviselőket sem
nagyon érdekli ez. Nem gondoltam, hogy a fideszes képviselők eljönnek, de hogy az ellenzéki képviselők sem akarnak legalább így arcot adni maguknak, kezet fogni, és azt mondani, hogy jó, hogy itt vagytok, és igen, mi is fontosnak tartjuk, de most éppen valami nagyon fontos egyéb dolgaink vannak. Szóval ez egy ilyen, igen, egy kicsit arról is beszél, hogy miért nagyon nehéz a változás. Ez is arra utal, hogy semmiféle párbeszédük nincsen mondjuk a választóikkal. Volna itt egy lett volna egy tök jó lehetőség arra, hogy akkor tényleg valami valós dolgokról beszéljünk. Donát Annának volt egy ilyen hosszú posztja arról, vagyis egy cikke, ha emlékeztek rá, amiben elmondta, hogy igazából miért rossz, amit csinálunk. Azt mondta, hogy az egyik fő probléma az LMBTQ aktivizmusban, ez az identitáspolitika, ami felaprózza az egyébként is széteső közösség. És akkor ez... Nem, a közösséget tökre nem darabolja föl, hanem inkább összehozza. Azokat darabolja föl, akik nem tudnak mit kezdeni ezzel az identitáspolitikával. Amit lehet kritizálni, nekem is van hozzá kritikám, de közben meg azért azt hiszem, hogy aki mondjuk egy ilyen cis-hetero szemszögből kritizálja az identitáspolitikát, az nagyon nem ért valamit. Tehát, hogy miért van arra szükség, hogy identifikáljad magadat, hogy legyen egy kategória, amire azt tudod mondani, hogy igen, ez én vagyok. Szóval nem csak egy ilyen kritikaként lehetett értelmezni a Donát Annának ezt a megnyilvánulását, hanem ugye amikor ő lett a Momentum megválasztott elnöke, akkor ezt ilyen azt hiszem 7 pontba szedte az új programot, az ő saját program, és ez az egyik programpont, szóval ez egy ilyen, ezzel azt is mondta, hogy a politikában ebben változni kellene, holott ugye nincs mihez képest változtatni ebben, mert nem létezett otthon identitáspolitika, tehát egyik párt részéről sem voltak ilyen megnyilvánulások. Soha. És hogy ezt ráadásul azt mondta, hogy nemzeti alapokra kellene helyezni, tehát ki kellene dolgozni egy ilyen nemzeti LMBTQ programot, amit nem értettem, de amikor megláttam, hogy hol jelent meg eredetileg ez a poszt, és megtaláltam, hogy egy Márki-Zay Péterhez köthető ilyen egyházi oldalon posztolta eredetileg, akkor úgy nagyjából összeállt a fejem, hogy mire gondolhat. És ezt arra mondta, ezt a nemzetit, hogy a nyugatról hozott, importált ideológiák nem alkalmazhatók Magyarországra, ami ugye erről akkor legyen egy társadalmi vita, vagy akkor szakemberek beszéljék ezt meg, ne egy politikus vágja el rögtön az elején, hogy szóval ez olyan méltatlan, tényleg igen méltatlan lózungok. Nem lehet ennyivel elintézni ezeket a témákat politikusként szerintem. Mióta mondjuk a szűfrazsett mozgalom elindult, ami amúgy Magyarországon is tök erős volt, azóta megy ez a nyugatról, a feminizmus egy nyugatról hozott valami, aminek itt nincsen helye, mert a magyar nők nem ezt akarják, és ugyanezt a frázist mindenre ráhúzzák, ugyanúgy az LMBT dolog is. Tehát, hogy bírnak arról beszélni, hogy ez egy nyugatról hozott valami, amikor konkrétan több százezer magyar országon élő, többségében mondjuk magyar nemzetiségű embernek az életéről beszélünk. Tehát milyen nyugatról hozott valami? Tolják, jobb oldal, bal oldal, mindenki ezt tolja, hogy ezeket az üres frázisokat, és hogyha belekérdezel, akkor nem tudja koherensen elmondani, hogy mit is jelent ez, és így elméletileg ezt mivel tudja ő alátámasztani, vagy akár gyakorlatilag mondjuk számokkal se nagyon tudják alátámasztani általában ezeket az ilyen megnyilvánulásokat, tehát sehogy se tudják alátámasztani, hogy miről beszélnek. Tehát rohadtul unalmas. Egy dolgot felejtettem el, az nagyon új volt, tehát persze nyilván az egész helyzet új volt, de az, hogy ül mellettem egy politikus, egy parlamenti képviselő, és azt mondja, hogy én leszbikus vagyok. Én soha így ezt nem hallottam politikustól élőben mellettem, egy térben, és ez egy ilyen kimondható mondat. Ez nem egy óriási bejelentés vagy valami, hanem ez egy mondat, ami elhangzik. Nem, furcsa módon nem. Malin tök természetesen adja elő magát, hogy ő leszbikus, bármilyen
közegbe, és ez tényleg nagyon biztonságot tud adni, vagy ilyen. Amikor tavaly jött egy ilyen Európa Parlamenti Bizottság Pestre, hogy ott ülésezzenek és megbeszéljék a nem tudom mit, akkor a Mali jelentkezett előtte, hogy de ő most, ha már itt van Pesten és erről beszélnek, akkor ő a helyi leszbikus szervezettel szeretne beszélni, és direkt kijött a meetingről egy órára, hogy velünk beszéljen, mert hogy mi mondjuk már neki, hogy tényleg mi van. Szerintem tökre példamutató, hogy ő parlamenti képviselőként hogyan viselkedik, és tök természetes. Nekem tetszett az, hogy a végén odajöttek néhányan például hozzám is, és személyesen coming out-oltak, eleve ez ilyen fura volt, hogy politikusok coming out-olnak nekem, és elmondták, hogy mondjuk az egyikük Olaszországból jött, a másik Spanyolországban nőtt fel, és elmondták, hogy igen, ez tényleg egy félelmük, hogy nem annyira jó nem annyira lesz jó a helyzet a jövő, mint amennyire ők gondolták mondjuk 5 évvel ezelőtt. És hogy mennyire fontos nekik ez a könyv, és hogy tényleg, hogy személyes történeteiken keresztül láttam, hogy ez nem csak Magyarországon nagy tét, vagy tud kifejteni hatást a könyv, hanem tényleg szüksége van rá más országoknak is, hogy hasonló dolgok történjenek. Remélem, hogy tényleg akkor ennek lesz egy olyan ösztönző hatás, hogy akkor valamit érdemes lenne esetleg végre tenni uniós szinten.